Sziasztok! Megnézzük az ikellán kapcsolódást, hogy mi a helyzet vele, mit tudhatunk meg a jelenlegi állapotról ennek a kapcsolódásnak, mi a jelenlegi helyzete, amint talán visszatérő nézők tudják. Az én értelmezésemben ikellán kapcsolódás csak és kizárólag férfi és nő kapcsolódása lehet, és nem kifejezetten az a célja, vagy azért kapcsolódnak, hogy ebben az életben egy párként folytassák, hanem sokkal-sokkal nagyobb dolgok vannak mögött, és tulajdonképpen az első jövő hétvégén megtartandó Ikerláng workshopon is ez a fontos az én szemszögömből, hogy erről beszéljek, hogy mi a célja, mire lehet számítani különböző variációkban, hogy mit lehet tenni, hogy gyorsítani ezt a folyamatot, és még arról, hogy erre tulajdonképpen mindenkinek az életében valamelyikben el fog jönni, de lehet rá készülni, lehet gyorsítani, és meg lehet élni ezt az egészet örömmel, és akkor ezt, hogy hogyan, szóval erről beszélek majd az Ikerláng workshopon, hogy honnan tudom, ahonnan a kártyát tudom olvasni, és nem úgy, ahogyan összeolvassák mások, hanem kapok hozzá mindenféle információkat, és az az egyik feladatom, hogy erről beszéljek, meg arról, hogy mi ebben a különleges, és akik ebben érintettek, azok ezt a különleges tehetséget, ami bennük van, és még nem tudnak róla, ezt segítsek előhozni. Úgyhogy szeretettel várok mindenkit, és akkor most hozzá is kezdünk. Megnézzük, hogy ezt az Ikerláng pár, ők hol tartanak a kapcsolódásukban. Megvan ennek is a dinamikája, de hát ez egy hosszabb, tehát ez így nagyon, nagyon sokrétű ez az egész, és ezt most így ahhoz rövid ez a videó. Szóval, hogy hol tartanak, erre vagyok kíváncsi, lássuk. No, hát úgy látom, hogy elég mély a jelenlegi állapotuk, mármint lelkileg, lelki mélységekben, és lehetséges, hogy az egyik vagy mindkét félnél ez meglepődést vált ki, vagy hát különleges érzéseket minden esetre, de az is látható, hogy a középen a ház van, tehát hogy itt a kapcsolat maga az egy nagyon stabil, függetlenül attól, hogy arra is vannak jelek, hogy ők most külön vannak, és lehetséges, hogy a kommunikáció is akadozik közöttük, az is lehet, hogy egyáltalán nincs, meg találkozás se, tehát semmi. Mégis úgy tűnik, hogy a kettejük kapcsolata az már stabilizálódott. Hát innentől kezdve lehet igazán hatékony, ha elkezdünk dolgozni rajta. Na de nézzük akkor, mi ez a lelkész. Mi az a lelkész? Milyen, hát igen, mély fájdalmak. Lehetséges, hogy a férfiban? Hát igen, azt hiszem, hogy ezt határozottan kijelentettem, hogy a férfi ikerlángban nagyon mély lelki fájdalom van, nagyon mélyen érinti őt ez az egész, és rengeteget gondolkodik, rengeteget agyal azon, hogy mit csináljon, hogy legyen, mert hogy láthatóan ott van benne ez a mélységes, mély szerelem, ami szenvedélyes, tüzes, tehát minden ott van benne, és tulajdonképpen ez nem is meglepő, hogyha úgy ismerjük
dinamikáját, vagy a felépítését. Tehát, hogy ő most ezt így éli meg, főleg ha ugye külön vannak, akkor az azt jelenti, hogy az égiek külön választották őket, hogy elkezdjék az önálló fejlődési szakaszukat, és a férfi láthatóan ott tart, hogy ezt borzasztóan nehezen viseli. Na de akkor lássuk, hogy mit tudhatunk meg itt a katonatisztről. Mit tudhatunk meg a katonatisztről? Hát kijött az, hogy itt a női fél is kitart. Függetlenül attól, hogy ő nála nem jött ki az, hogy itt fájdalmakat éle meg, vagy hogyan éli meg ezt a kapcsolódást, de az látszik, hogy hiába vannak ők külön, hiába vannak külön választva, ettől a női fél is kitart emellett a kapcsolat mellett. Az a leggyakoribb, hogy amikor az ember találkozik az ikerlángjával, akkor onnantól kezdve, hát mondjuk úgy, hogy nem létezik más a számára. Tehát, hogy labdába sem tud rúgni, és ez teljesen természetes reakció a női fél részéről, hogy kitart emellett a kapcsolat mellett, akármi is történik. No, de akkor megnézzük, hogy mit gondolnak egymásról, hogyan vélekednek ők egymás iránt, vagy egymással kapcsolatosan. Nos, kettőt kérnék szépen, hogyan vélekedik az ikerláng férfi tagja a nőről. Erre vagyok kíváncsi most, hogy hogyan vélekedik. És a nő a férfiről. Hát láthatóan a férfi az rengeteget gondolkodik, újra és újra a gondolataiba betolakszik a női fél, függetlenül attól, hogy ugye nincsenek együtt, de nem tudja kiverni a fejéből, és újra rá kell gondolnia. Na de akkor a váratlan örömre kérnék szépen. És a gondolatra is. És az jut eszébe valahányszor rágondol, hogy hogyan, vagy mi vezetett el odáig, hogy ők szétváltak, annak ellenére, hogy szép reményeik voltak, és mi vezetett el oda a különváláshoz, és még ami ugye sokat gondolkodik, hogy ez milyen szerelem ez, vagy mi ez, mert azért egy ikerláng érzés az egyetlen más kapcsolódáshoz nem hasonlítható, ez egy teljesen más. Na és akkor megnézzük a női félnél. Hát az látszik, hogy ő a gondolataiban, hát mondjuk úgy, hogy dühös a férfira. Az is lehet, hogy a föntiekre, az égiekre is dühös. Minden esetre valószínűleg nem tudja, hogy miért van erre szükség, nem tudja, hogy mi ennek a célja, egyáltalán miért kell külön lenni, miért nem lehetnek együtt, miért nem küzdhetik egymással, tehát miért nem egymás társaságában élhetik meg a küzdelmet, és ilyen gondolatai is vannak, mert hogy kérjük szépen a bosszúságra. És az állandóságra is. Elképzelhető, hogy azon is gondolkodik, hogy a férfi magában jól el van, elszórakozik, és ő rá nem is gondol, és
És tulajdonképpen az is eszébe juthat, hogy túlságosan sokat gondol a férfi az anyagiakra, és jobb lenne, hogyha azt hátrahagyná, mert akkor talán így könnyebben tudnának egymással szót érteni. És ami még jött itt közben az az, hogy a nő még azt is gondolhatja, hogy ő jobban meg tudná mutatni, hogy de vezetni, tehát ő tudná vezetni, de ez jutott, vagy ez tűnt fel, amikor kiraktam azt, hogy a nő úgy érzi, hogy tudná vezetni. Ez a kapcsolat, ez nem erről szól. Az lehet, hogy egy emberi párkapcsolatban működik, de egyik ellenkapcsolat nem arról szól, az egészen más. Na és akkor megnézzük, hogy mit éreznek ők egymás iránt. Milyen érzései van egyiknek másik iránt, kettőt kérek. A férfi mit érez a nő iránt, az ikellán férfi tagja. Milyen érzésekkel van. És a nő a férfi iránt mit érez? Mitől fél ez a... Hát a férfi érzéseiben az van ott, hogy bárcsak találkozhatnánk, bárcsak újra bele lehetnék, bárcsak újra együtt lehetnénk, és ezt itt nagyon ezt érzem, ezt a bárcsak együtt lehetnénk, és akkor kérnék szépen a találkozásra, a látogatásra, és a szerencsére. Nagyon bízik abban, hogy kitart a szerencséje, és vagyis, hogy úgy kitart a szerencséje, hogy összejön ez a dolog, mert már mind a találkozás, mert hihetetlenül rosszul érinti az, hogy nem tudnak találkozni, és a kitart, az arra mondtam, hogy kitartóan vágyik erre, és szinte belebetegszik erre, annyira akarja ezt a vágyakozást, vagyis ezt a találkozást, annyira vágyik rá. És a női félnél meg az látszik, hogy ő attól fél magában, attól az a félelem gyötri, hogy ő magában magányos marad, és a férfinek vagy lesz másik, vagy nem akarja őt. Na és akkor itt a félelemre kérnék szépen. És az özvegyasszonyra is kérek. Hát a múltbeli tapasztalatai alapján azt érzi, hogy a férfi könnyen elcsábul, a hétköznapi örömök könnyen rabul ejtik, és akkor annak él. Ugyanakkor attól is fél, a félelmeiben az is ott van, hogy hát ha egy új kapcsolat, vagy egy másik kapcsolat az, amelyik tulajdonképpen elviszi tőle és elveszi tőle ezt az egészet, és itt nagyon erősen érzékelem itt a birtoklást. Tehát, hogy itt nem a lélek szeretetével, az isteni szeretettel, a feltétel nélküli szeretettel kapcsolódik a férfihoz, hanem ez a birtokló szeretet, hogy ő az enyém, hogy én csak úgy tudja elképzelni kettejük kapcsolatát, hogy ők együtt vannak. A férfi is, de ő valójában csak reménykedik és szenved attól, hogy nem találkoznak, míg a nőnél pedig azt érzem, hogy ilyen birtoklóan akarja, hogy az övé legyen a férfi. Tehát ott nem a találkozást látom, hanem tehát a találkozás vágyát, hanem a birtoklást érzékelem itt benne. Na és akkor megnézzük, hogy
hogyan alakul a kettejük kapcsolata a következő 1-2 hétben. Lássuk, hogyan alakul a kapcsolat. A következő 1-2 hétben mit tudhatunk meg erről a kapcsolatnak az alakulásáról. Bármennyire is vágynak tulajdonképpen mind a ketten a másik társaságára, egyelőre úgy tűnik, hogy nem nagyon fog változni a helyzet. Akadályok és nehézségek lesznek, de leginkább ez az ő fejükben lesz már, mint az akadály. Mert hogy minden akadály az életünkben addig van, ameddig ezt mi elképzelhetőnek tartjuk. És abban a pillanatban, hogyha egy dologról nem gondoljuk azt, hogy az elháríthatatlan, vagy túl nehéz akadály, vagy tehát, hogy amíg ilyen megvalósíthatatlannak minősítünk egy eseményt, vagy egy dolgot, amit szeretnénk, addig az ellenséget azt mi magunk hívjuk létre. És amikor azt mondjuk, hogy bár az én részemről úgy tűnik, hogy ez nem lehetséges, de átadom a teremtőnek, és ha lehet, akkor ő úgyis, vagy ha ez az szerinte is jó a számomra, akkor úgyis meg fog valósulni. És innentől kezdve nincsen akadály. Innentől kezdve csak az akadály, ha az nekünk nem jó. És az meg már nem tudjuk mi, hanem a föntiek, azok nagyon tudják. Úgyhogy itt azért mondom ezt a lélek akadályát, hogy itt ilyen akadályról van szó, hogy valaki, vagy valamelyik őjük, vagy mindkettőjük ben vannak ilyen, hát ezt szokták hitrendszernek, ilyen berögződésnek mondani, hogy azért nem lehet például találkozni valakivel, mert hogy ő gazdagabb, vagy én nem vagyok elég jó, vagy én idősebb vagyok, vagy én tanulatlanabb vagyok. Szóval, hogy ilyennek minősítjük magunkat, és akkor ez a léleknek a saját maga által létrehozott akadálya. És akkor a kevés pénzre nézem, hogy mit tudhatok meg arról. Hát a férfiban továbbra is megmarad a vágy, újra és újra eszébe villan, vagy eszébe jut a múltnak az emlékei, a bevillanásszerűen a vágyakat ébresztve benne, hogy újra átélje és megtapasztalja azt, ami pillanatnyilag nincs az életében, amire nagyon-nagyon vágyik. Ezt láttuk már az elején is, de maradt továbbra is, hogy ő itt tart. És akkor a lelkészre kérnék szépen. Nem lejtettem a kártyát. Megint csak itt most nagyon fontos a férfinak a szerepe, úgy látom, mert hogy ő neki nagy átalakulásra lenne szüksége, mert ő még a pénzt, az anyagiakat nézi, és ez neki a lelki átalakuláshoz fontos, hogy ezt így átadja, ezt elengedje és átadja a teremtőnek, úgy, ahogy az előbb példaként mondtam, tehát, hogy ha ő akadályként éli meg, hogy neki nincsen elég ahhoz, hogy az ikerlángjával ő együtt legyen, akkor ez csak az ő nézőpontja, és abban a pillanatban, hogyha ő azt mondja, hogy bár én úgy gondolom, de ha föntiek másképp látják, akkor átadom nekik ezt a problémát, én már nem gondolkodok rajta, nem agyalok rajta, innentől kezdve, és tényleg nem agyal rajta, és tényleg nem fél attól, hogy jaj, nincsen, jaj, innentől kezdve megszűnt az akadály, és innentől kezdve megszűnt
a probléma, hogy kinél lesz erre képes, azt nem tudni, de az igen, hogy itt azért lesznek olyanok, akik képesek lesznek ezt a túlzott ragaszkodást az anyagi dolgokhoz, ezt képesek lesznek elengedni, illetve túlságosan nagy igényeik, vagy nagy elvárásaik vannak mondjuk magukkal, vagy mással szemben, ez is jelentheti itt az anyagi világra való fókuszálás. És ez az anyagi világra való fókuszálás azt is jelenti, hogy nem engedem meg a teremtőnek, hogy úgy legyen, ahogy lenni szeretne, vagy amit néha szoktam mondani, hogy úgy tanítottak meg bennünket imádkozni, hogy nekünk állandóan kérni kell. De a legtöbbször, és nagyon ritkán van az, hogy hálát adunk, és nem kérünk semmit. Ez érdemes esetleg elgondolkodni rajta, hogy szoktunk-e csak úgy imádkozni, hogy hálásak vagyunk, pont. Kérés nélkül, csak hála. Még akkor is, hogyha fizikai létünkben nem kellemes megéléseink vannak naponta, és itt neki ez a nagy változás ezen a téren is szükség lenne, hogy az anyagi világra tekint, és itt meg a lélek, a szellemre kellene fókuszálni, tehát oda kellene neki átmenni. És ilyen módon, hogy a teremtőtől nem kérünk. Ugye nagyon sokat lehet hallani az adok-kapok egyensúlyról. Érdemes megint egy ilyen kérdést mondok, amit érdemes végig gondolni, hogy állunk a teremtővel. Vele az adok-kapok egyensúlyunk hogy van meg? Ő, amit adott jót nekünk, mi mennyi jót adunk vissza? Megvan-e az egyensúly közöttünk? Én nekem nincs, az biztos. Tehát én most jöttem erre rá, nem túl régen, hogy életem nagyobb részében csak elfogadtam, és keveset adtam, úgyhogy most próbálok kompenzálni, de ezt javaslom föltenni. Úgyhogy nekik is ez lenne a feladat, azt hiszem. Itt nagyon szemléletes az, ahogyan mutatják a lapok, hogy egy hatalmas változás kellene, és ahelyett, hogy a pénzre fókuszálni, inkább a lélek dolgaival foglalkozni a következő időszakban. Ezt tudom az igellángakat nézőknek elmondani. Köszönöm, hogyha itt vagytok és nézitek. Köszönöm, hogyha megírjátok kommentben, hogy ezekről mit gondoltok. Tényleg érdekel a véleményetek, mert ezek nekem olyan nem túl régi, vagy tényleg friss felismerések, hogy én magam is hogyan éltem meg, és ezeket próbálom megosztani. Főleg ennek a hatására, hogy milyen kiváltságban vagyok, hogy időnként olyan dolgokat tudok meg az égi világból, amire hát én nem éreztem magamat felkészültnek, vagy kiérdemeltem volna. Úgyhogy ennek a kapcsán jutnak ezek eszembe, és osztom meg veletek, és köszönöm, hogyha itt vagytok, és ti is megosztjátok a gondolataitokat. Köszönöm a lájkot és feliratkozást, nagyon jó lenne a csatornának, hogyha többen néznék. Mindenképpen örülnék neki, de hát pont annyian nézik, amennyire szükség van a föntiek szerint, és ezt is el kell fogadjuk. Úgyhogy ha úgy érzitek, hogy valamilyen módon reagáltok a csatornára, akkor tegyétek meg, kérlek. És amíg nem találkozunk, addig pedig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!